Mint minden évben, idén is sor került a Zrínyi Ilona Matematika verseny körzeti fordulójára, amit múlt hét pénteken tartottak a kalocsai Fényi Gyula általános iskolában. A verseny két fordulóból áll, egy megyei, illetve körzeti részből és egy országos döntőből, amelyet általában Kecskeméten rendeznek meg, idén viszont Debrecenben kerül rá sor. 1990-ben Kecskeméten indult ez a verseny, 91-től már Bács megyében, és 1992-től pedig már országos szintű, sőt az országhatáron kívül élő magyar gyermekek is részt vehetnek a versenyen. A megyei döntőre bárki jelentkezhetett, így voltak résztvevők a kalocsai általános és középiskolákból, valamint Dunapatajról, Fogtőről, Bátyáról, illetve Hajósról. A fordulón 2-től 12. osztályos tanulókig voltak résztvevők, akik mind más és más nehézségű feladatokat kaptak. A versenyen íróeszközön és papíron kívül más, például vonalzó, körző, szögmérő, számológép, mobiltelefon nem használható. A diákok saját korcsoportjuknak megfelelően kapják az időkorlátot a feladatok megoldására. A versenyfeladatok évfolyamonként készültek, természetesen egyre nehezedő feladatokkal találkoznak a gyermekek, 25, illetve 30 feladatokkal, az évfolyamhoz képest egyre növekvő számú feladatokkal. 60 perc áll a kicsik rendelkezésére, az alsósok rendelkezésére, 5.-6. évfolyamon már 75 perc, e fölött pedig már 90 percig dolgozhatnak a gyerekek. Az országos döntőn egyéniben 20-an kapnak évfolyamonként tárgyutalmat, illetve a legjobb tanárokat itt is jutalomban részesítik. Ezen kívül a legjobb három fős, az iskola megyei fordulós három legjobb pontszáma alapján levő csapatokat is. A legjobb budapesti és vidéki iskola számítógépet nyer, a legjobb általános iskola, 6 és 8 osztályos gimnázium vándorserleget kap. Ezen kívül egyéb külön díjakat is kiosztanak. Megyei szinten az első 20 gyermeket díjazzák, ennek az eredményhirdetése Kecskeméten szokott lenni. Az országosnak pedig természetesen majd a debreceni országos versenyen fog kiderülni, hogy ki kap díjat. A szervezők célja saját elmondásuk szerint a matematika népszerűsítése, továbbá ezen kívül még azt is fontosnak tartják, hogy a verseny, ha csak egy kicsit is, de a matematika ünnepe legyen.